A madzagot, mindig végigvízod lesz. Most akkor megkapod azt már 1 méter 20. 1 méter, na most ez rövid, mikor hosszú van síjazva, akkor ez így dubbancsolódik. Akkor így tudja tekerni. 1,5 méter, így a szíj, akkor 1 méter 20 fonyás. 30, ugye elveszik a fonyáson a azt mondod, hogy tudom, nem tudom. Elejtjük téged. Semmi az eszedből. Onnan fogsz én mazdagot, vagy nyilvánra, és 50 szömböt, és aztán mond a bicikli. Azt mondja oda, hogy itt fönn nem. Nem értem hozzá. Te kös.